köszönjük, hogy fogadtatok. Légy szíves, a kollégáknak a biztonságos munkavégzéshez szükséges felszerelést adjátok át. Szeretnénk nekik kérni hallásvédelemhez fültakot, kobakot, a fejvédelemhez, illetve a védőszemüveget, mert esztergálási munkát fognak végezni. Jó, nálunk a küzdősportban ezt tudod, hogy fogalmazzuk meg. Uraim, teljes harci dísz. Ez azt jelenti, hogy full fight lesz. Videocasting? Igen, így van. Jó, hogy van. Precíziós vagy milyen? Precíz. Nem, precíziós. Precíziós, köszönöm fel. De nem mondd már meg, te honnan tudod ezt? A védőfelszerelések. Rutin és az évek. A Persze, védőfelszerelések. dehogy név, te ne hidd el, mindig okos. A védőfelszerelések nagyon menők. Mehetünk mi is? Nem. Az egy raktár, Sanyó, de nem lehet bemenni. De a Honvédségnél is bejártunk. Akkor menjél be. Mindig bejártunk mindenhova. Menjél De a be. védőfelszerelés nagyon menő. Most itt a járműjavítóban neked konkrétan mi a feladatod? Kísérgeted az ilyeneket, mint mi, akik most vagyunk először? Igen. Kimondottan a járműjavítóban nekem nincs feladatom. Ez alatt értem azt, hogy hozzám a jármű karbantartó tartozik, annak vagyok az üzemvezetője, de mellette a szakszolgálatvezetőnek vagyok a helyettese, akihez viszont az összes üzem hozzá tartozik. És mivel ő távol van, így helyettesként én kísérlek benneteket pontosan. Aha. Világos. Tehát akkor te fogod értékelni majd a mi munkánkat is. Szigorú vagy? Igen. Szigorú vagyok, de nem én leszek az egyetlen, aki értékel benneteket. És ez még meg fogom, így van, meg fogom kérdezni azoknak a kollégáknak a véleményét, akikkel együtt dolgoztok ma. Ők fognak bevezetni titeket az esztergálás rejtelmébe, ezen a bizonyos talgó típusú kerékpár esztergán, ami padló alatti, jelentősége ugye, hogy nem kell megbontanunk a járművet, egy az egybe rá tudjuk tenni, a mozgásokat mindent fogtok ma látni. Kérlek, nagyon figyeljetek arra, amit mondanak, hiszen nagyon veszélyes tevékenységről beszélünk. Ugye ez egy vasúti terület, kimondottan vasúti jármű szerelő végzettségű kollégákra lenne szükség, de ez a tevékenység 20 éve megszűnt Magyarországon már, mint oktatás. Most van egy generációs szakadékunk, akik korábban ebben a szakmában végeztek, ők most már lassan nyugdíjba fognak vonulni, ugye, azóta pedig nem volt ez a jellegű képzés. Ennek megfelelően próbálunk tovább lépni. Bármilyen műszaki végzettséggel rendelkezni kell Van. ahhoz, hogy ide jöjjek, vagy ez a továbbképzés elég? A továbbképzéssel tudunk tovább lépni, de nagy jelentőséggel bír, hogyha már van valamilyen Hát műszaki nyilván, ez mindig előképzettség, jó, persze. persze, de most is vannak olyan kollégák, akiknek nincs semmilyen műszaki előképzettsége, ők a belső oktatások, képzések által szedik magukra azt a tudást, amivel itt boldogulni tudnak. Gyakorlatilag azokat, akik a képzésből jönnek, őket rögtön föl is tudja szívni a cég, tehát ők itt maradnak. Igen, igen. Egyből tudjuk őket alkalmazni, pont ennek a létszámhiánynak, a szakemberhiánynak a feltöltésére, és egyébként ez a 20 fő, akik most ebben a képzésben részt vesznek, ők jelenleg is BKV-s dolgozók, munka mellett végzik. Hát akkor tényleg egy továbbképzés, Igen. továbbképzitek a saját alkalmazottaitokat. Így van. Ez nagyon menő. Ez a berendezés, ez mondhatni ritka Magyarországon? Tehát nincs belőle sok, ha jól sejtem. Nincs belőle sok, típusából tekintve is többféle van, ugye gyártótól függően, de jellemzően nem elterjedt az országban, hiszen azért az üzemeltetési költsége, beruházási, beszerzési költsége is magas, és ahhoz, hogy megtérüljön, célszerűbb inkább úgy dolgozni, mint ahogy mi is csináljuk, hogy több vonalnak a szerelvényeit, járműveit. Éppen ezért így metrós vonatkozásban is, ugye a kisföld alatti, a 3-as metró, illetve a saját metró szerelvényeinknek az esztergálását is végezzük, és mellette még bérmunkát is végzünk külsős partnereknek. A 4-est azért nem soroltam ide, mert nekik van saját esztergáljuk, ugye az technikai okokból kifolyólag, hiszen nincs vágánykapcsolat, nem tudjuk a szerelvényeket átszállítani. Aha. Világos. Na jó, hát Akkor várjál, hogy most értsem, hogy pontosan értsem a dolgot. Tehát most lényegében ugye itt van egy ilyen tengely, ha jól mondom, Így van. és akkor ennek a tengelynek a futófelületét fogjuk megmunkálni ezzel az eszterga géppel. Igen, pontosan. Ugyanúgy, mint egy hagyományos gumikerekes autó esetében, vagy jármű esetében, hogy ott kopik a gumikerék, itt ugyan a vaskerék is kopni fog. Ahhoz, hogy az normálisan tudjon közlekedni a pályán, hogy az utasok ne érezzék kényelmetlenül magukat, hogy rázkódik, szitál, jobbra-balra mozog, vagy bármi. Hát az a pálya is, de akár a kerék is lehet, igen. Aha. Ezért bizonyos időközönként ezt a profilt, amit most itt látunk, újra kell igazítanunk, és ezt ugye esztergálással tudjuk megtenni. na, Jó. csapassuk! Jó? Szerintem is akkor. Menni fog ez nekünk?
miért nem? Na, tehát akkor van maga egy vonszoló szerkezetünk, ez ugye ott helyezkedik el, illetve van a túloldalon is egy, mert van olyan kerék, amit egyel nem tudunk elérni, tehát a másik felét is kell majd használjuk. Ezzel De mi nem fölemeljük húzza, a ez kereket. egészet össze van kötve, nem? Hát az Esztergánál megáll, és ezt az oldalt a másik oldali vonszolóval tudjuk elérni, hogy meg tudjuk azt az órát. Na várjál, esztergálni a most kocsinak. egy kerékre koncentrálva, Igen? egy keréknek kell oda kerülni az Esztergához. Hát most azt csináljuk. Most az elsőnek, igen, már most azt szeretnénk csinálni, a túloldali első Tehát akkor most kereket. kitoljuk az egész Így hóbelemancot? van, így van. És ezt kerekenként, tehát tengelyenként meg kell csinálnunk ezt az esztergálást az egész szerelvényen. Persze. Mennyi időbe Alapesetben telik igen. egy ekkora szerelvénynek a Hát javítása? 2 nap 4 műszak igazából, tehát 2 napra 2 délelőttes, illetve 2 délutános műszak alatt tudunk egy ilyet megcsinálni, ha minden feltétel adott. Hány ugye. perc egy kerék? Egy Változó. tengely? Ez nagyon változó. Attól függ, Milyen hány fogásból állapotban? tudjuk. Igen, milyen állapotban ez a kocsi, ami jelenleg itt van, ez lapos, tehát itt minimum 2 vágásról beszélünk, csinálunk egy durva vágást, és utána meg egy tisztázó vágást, hogy maga a felület is szép legyen. És egyébként szereted ezt csinálni? Én igen. Nem unalmas ez, hogy vonszolgatod a szerelvényeket, és akkor vágod a kereket, meg nem tudom. Talán azért nem, mert ugye folyamatosan más kocsik jönnek, és tehát minden egy kicsit más és más. Mindig vannak megszokott sémáink, és azok sem biztos, hogy mindig működnek, mert mindig vannak benne változó De tényezők. meg kell oldanod. Hát van benne egy ilyen is, igen. Illetve amit én ebben szeretek, hogy nem tudok lebutulni, hanem folyamatosan gondolkozol, hogy egy adott kereket hogy tudsz leggyorsabban, leghatékonyabban nyilván, hogy saját magadnak is, meg mindenkinek kedvezzél, úgy összecsiszolni, hogy ez tényleg jó is legyen. És te itt tanultad ki a szakmát? Igen. Az öregektől? Hát, meg én hogy mondjam, a saját rutinjaimat azt én szedtem össze, mert én szeretem magamnak kialakítani a dolgaimat. Na húzzuk! Nézzük Jó, meg, hogy működik. csinálod? Igen. Mondom, mit nyomjál. Fogd meg, akkor leegyszerűsítjük, most megemeltem, akkor adunk neki egy irányt, ami ez lesz, ezt tartsd lenyomva, akkor ad egy hangot, hogy ugye mindenki, hogyha esetleg van valaki, az hallja, hogy bármi probléma van, és ezzel a plusszal tudod itt, nem, Nyomod tartsd és lenyomva, és azzal a másik kezeddel a pluszt finoman egyet, rakjuk De le, még valamit level, jelzett. Leraktam. hogy mehetünk, oké? Mi? Jó, leraktuk, akkor most mindig úgy fogod, amerre áll, most így fogod, hogy tudjad az irányokat, ezt kezd el nyomni, és jövünk fölfele. Ide legugolunk szépen, és megnézzük, hogy mikor jön pozícióba. Jaj, a most csak a vonszoló. kis kütyű jön. Persze, mert Én itt vártam, tudjuk hogy mozog. darabonként, szekciónként tudjuk arrébb rakni, ugye, ami a vonszoló munkaterülete. Na így már értem, Az hogy a csak, kütyű, hát az mozgatja az egész csak teret. szakaszosan tudjuk Kezdjük el pakolni. minuszolni. Hopp, jó. A csapágynak a zsírzóját azt ki kell ilyenkor szerelni, de miért? Azért, mert útban van, az nem zsírzó egyébként, hanem az a kilométer számlálónak egy ilyen vevőegysége, de nem tudnád leszorítani, mert ide fogunk beállni magával a leszorítóval. Ja, azzal a... Így van, így van, Hány kiló jön? pontosan. 400? Banyek. Az jó itt fejed fölött pakolászni, azért is mondtam, hogy nyugodtan te még friss vagy, ma rakhatod. Gyúrni Egyébként, igen, hát minden egyes nap. fog. Jó. Mindjárt ezt a leszorító hidraulikát beviszem helyére, Egy ilyen kell otthonra is, hogyha anya nem bír viselkedni. Viselkedj! akkor Viselkedj! fújod. Viselkedj! Nézd meg, látod, hogy menekül? De jó! Na, látod? Arról volt szó, munkaterületen nem bohóckodunk. Igen, Nem igen. bóckodunk. Hát ez nem bóckodás. Viselkedj! Add ide. Vissza te! Vissza menjél! Bableves legyen estére! He. Na, Na várjál, ez megpróbálod? hát nem megpróbál, megteszem. Jó, király, ide Igen? gyere föl, és ebből az irányból próbáld Egy meg. megcsúsztatom, mutat. hogy kell állni? Ez fölfele legyen. Így. Ezt így fölnyomom. Ide be. Oda, igen. Várjál. És megpróbálod oda becsúsztatni. Ezt És ha már- ügyes voltam, akkor be tudod. Hát nem annyira. Nem? Akkor várj egy kicsit, Vissza. segítek. Hopp. Még. Na, No, most na vagyunk jól. Úgy, és most illeszd össze, teljesen jó. Na, összeillett. Várjál. Igen. Jó. Oké. Ezt megfogjuk. Magát a kereket bentről is tartja egy támgörgő, hogy nem mozduljon ki pozícióból, hisz a felvett nullapontunkhoz képest ugye így tud maga fixen maradni a kerék, hogy ne lötyögjön, így tudunk ugye szépen kiesztergálni egy adott profilt. Ezt tudod mi? Hallod? Ez vágja majd a kerekét. És most ez hang... Mi ez? Ez vágja a kerekét. Esztergakés. Ezt hívják késnek? Ez a kés. Ez nem is éles. Hát de itt nem az a lényeg, de az így éles.
Hogy? Hát ez így vágja, tehát ez be van oda fogva, és akkor így megy a kerék rajta. Látod? Jó? Ilyen drága berendezéssel egyébként az nem dolgozhat bárki, nem? Hát Nyugtass meg. nyilván azért tudni kell az embernek, hogy mit csinál vele. Tehát nyilván ez a mindennapokban is egy fokozott felelősség ahhoz képest, hogy vannak azért itt egyszerűbb munkák csarnokon belül, tehát Mondjuk a igen. takarítás. Hát például. Az van itt is, amikor a forgácsot a legvégén összetakarítjuk, meg minden egyebet. Ezzel a géppel tudunk otthonra fusizni valamit? Ezzel biztos nem. Hát attól függ, van otthon forgóvázad, mert akkor azt meg tudjuk csinálni. Van otthon vasutad? Virágtartónak forgóváz a kertbe esetleg, mert azt bármikor legyaruljuk. Van otthon vasutad, mert akkor tudunk otthonra dolgozni. Hát igen, itt mondjuk azért annyira ezt nem kell ellenőrizni, hogy az ember hazai És mi történik? Most egy nagyon fontos dolog, ez mozog, nézd. Megméri a kereket, itt van úgymond egy szonda, az hozzáér X ponton, és elhelyezi a gépnek a virtuális terében, hogy a profilt hozzá tudja állítani, ami szerint ugye már tudni fogja a nulla pontot úgymond, hogy mihez csinálja meg a profilt. Tehát fölveszi a keréknek a térbeli elhelyezkedését, magyarán mondva. Ez egy számítógép vezérelt Eszterga Igen. gép. Hát akkor most elindítjuk mi is a kést majd, hogy ne maradjunk le ő hozzá képest. A két oldal azért nem szoktunk egyszerre menni, mert a görgő, ami hajtja a kereket, ha egyszerre ér oda a fogás, akkor a tapadásunk minimálisra csökken, és ezáltal megcsúszhat a kerék. Tehát így is úgy is eltolásba szokott menni a két oldal, biztonságtechnikai okok és mennyit minden veszünk le egyéb más most a vasúti kerékből? Hát most ebből, mivel hogy ez lapos ez a kerék, ezért egy hatot. Meg van lapolva, fogod hallani, belesül a lap magába a fémbe, és az egy mozdulatból ki tudja törni a kést is. Tehát maga a fémek, mintha besatuznák kocsival, ugyanúgy, ahogy a gumicsíkot húz, a vasavassal az mit húz? Semmit. Tehát effektíve ott történik egy kopás. És az akatolás sok esetben el tudod hallani, ha úgymond lapos egy kerék, szó szerint a körforma ugye oválisra válik. Igen, akkor lesz egy daráló hang, amit daráló. Na, akkor induljunk el. Megy a mi késünk is? Megy. Ildi, kezdi, most kezdjük! Én félek, Ne féljél! mert innen látom. Látod, hogy füstöl? Ez olyan éles, mint a borotva penge, azzal meg lehetne borotválkozni. Ilyen sokat veszünk le róla. Aha. Hát már csak azért is, mert most nincs már profilon ez a kerék, mert van ugye egy deformáció, hogy kigyűrte az anyagot, és innen ahogy közlekedik. És ez még most is tűzforró, ez a... Ez? Az mindenbe beleég azonnal. Hallod, ez nagyon durva, Ildi. Próbáltam direkt óvatosan menni vele, ugye, hogy ne dobáljon ki semmit. Gyere onnan, Nem mert veszünk? beleég a kis szöszi hajadba. Ezt tudom csinálni? Ezt húzzuk le onnan, mi? Ne. Nem, majd a végén. Igazából nagyon kell figyelni, talán az a fő. És hogy dobja? Van, hogy ki dobja? Már a futófelületet csinálja. Igen. Ez itt a fémforgács tárolók, akkor ide jön az, amit a vasúti kerekekből leesztergálunk. Így van, amit lent leesztergáltatok, ugye az egy törő szerkezeten jön keresztül, ami egy picit apróbbra zúzza, majd egy szállító szalagon keresztül ebbe a konténerbe gyűjtjük őket össze. És azért És mit csináltok? Hát, megnézzük, hogy mennyire éles, amiért törik is, várjál? Nem vágjál az ujjad? Nem, mert A kesztyűben kesztyű. vagyok, meg nem forró. Ne nyújkálj oda. Ott látod? mint a penge. Tehát ez tényleg olyan, mint a penge. Nézhetem. De ez egy kiváló minőségű acél, ha jól sejtem. Igen, ugye nagyon sok, mivel vasúti használatban van, igen komoly anyagminőségnek kell megfelelnie, úgyhogy azért ez nem is egyszerű anyag. és Ugye ezt amikor akkor- ez összegyűlik, megtelik a konténer, akkor ezt mint hulladék, speciális fém hulladék, ugye ezt mi értékesítjük, elszállítatjuk. Akik itt dolgoznak ezen a munkafolyamaton, ők szeretnek itt dolgozni? Nem cserélnék el semmiért egyébként? Én azt tudom mondani, hogy nem. Élvezik, ugye ez egy külön szakma, szakmán belül is, úgyhogy élvezik, szeretik csinálni, örömmel jönnek ide, és azért nem csak ez a feladatuk, hozzá kell tennem. Ugye amikor épp nincs esztergálás, akkor ugyanúgy mennek járművekre, és a járműveken Tényleg? ugyanúgy dolgoznak a Awesome. járműveknek a karbantartásán, üzemben tartásán.
van úgy, hogy nincs esztergálás? Igen, előfordul olyan is, nem sűrűn. Ugye korábban mondtam, hogy általában heti 6 napot dolgozunk ezzel a géppel, de a gépnek is szüksége van karbantartásra, ciklusnak megfelelően, és van olyan, amikor mondjuk 4-5 hétre leállítjuk a berendezést, hogy egy nagyobb karbantartást tudjunk csinálni. Ilyenkor pedig ugye a fiúknak ugyanúgy munkát kell adni. Mindig. Azt, hogyha egy vasutat üzemeltetsz, akkor ez egy elengedhetetlenül fontos része, hogy ezt is meg tudjuk csinálni, különben nem tudna közlekedni a vasút, a jármű. Igen. Ahhoz, hogy biztonságosan tudjuk járati közlekedtetni a szerelvényeket, mindenféleképpen el kell végezni ezt a munkát is. Ugye ez nélkülözhetetlen. Így az eszterga végeztével akkor átjöttünk a másik üzemegységünkbe, ez az úgynevezett jármű karbantartó. Itt végezzük ezeknek a kettes vonalon közlekedő szerelvényeknek a napi karbantartását, javítását, illetve éjszaka itt pihentetjük őket, ugye üzemszünetben itt állnak, itt tároljuk őket. Ezek az újak? Hát, Vagy felújítottak? Nekünk nem, ezek igazából újonnan vásárolt szerelvények voltak, csak 10 évvel ezelőtt lettek forgalomba állítva, tehát már annyira nem újak. Ugye 0 kilométeresen érkeztek meg hozzánk, a 10 év alatt pedig 1 millió kilométert teljesítettek már. Aztán. Olyan régóta vannak? Hát én emlékszem arra, amikor ugye elkezdték lecserélni ezeket a régi orosz szerelvényeket. Repül az idő. Az már 10 éve volt? Az már 10 éve És volt. 1 millió kilométert mentek a magyar metróvonal. Igen. 1 milliót? Hány kört mentek, úristen? Ezek nem azok, amikben nincs sofőr. Nem, hasonló, a 4-es vonalon közlekednek a sofőr nélküli, de ugyanúgy alstom szerelvények. Mi van? Igen? Nem sofőrnek hívják, ugye jól mondom, nem? Járművezető, így van. Ilyen Jaj. pici dolgok, de azért mégis lényegesek. Igen, ugye ebben a csarnokban, ahogy mondtam, a karbantartásokat végezzük. A karbantartáshoz van egy állványunk, ami kétszintes, ugye a különböző szinten elérhető berendezéseket tudjuk ott, illetve az aknában az úgynevezett alváz alatti berendezéseknek a karbantartását, javítását végezzük. Ezek a munkák zajlanak itt folyamatosan. Általában a munkák jelentős része éjszaka, amikor ugye nem közlekedünk, hiszen ilyenkor a szerelvényeket ki kell adnunk. De vannak olyan karbantartások, amik több naposak, egy ilyent látunk folyamatában most itt. Akik itt dolgoznak, azok akkor rendszerint éjszaka is dolgoznak. Igen, 3 csoportunk van, 2 csoport éjszaka, 1 csoport nappal. És az éjszakások többet keresnek, mint a nappalosok? Mindenki van éjszakában, ugye forognak, 2 hét éjszaka, 1 hét nappal, így nagyjából ugyanaz a bérük, de igen, az éjszakai pótlék természetesen emel. Azt hittem, hogy van egy olyan brigád, akik csak ilyen denevér brigád, és ők csak éjjel vannak. Nem. Nálunk nincs. Van a metrónél szintén ilyen, de ők, akik az alagútban dolgoznak lent, az úgynevezett pálya fenntartásnál. És ők nem látnak napfényt soha. Munkaidőben nem sűrűn. Hú, azért az nem lehet túl jó érzés. Igen. Atya úristen, ez a régi szerelvény. Így De én van. erre tisztán emlékszem. Az gáz? Öreg vagyok? De ezek mennek még? Mennek. Már nem megy Ezek ilyen. már nem mennek. Nem megy már. Ugye ez a legelső szerelvény, pályaszám szerint 100-tól 104-ig volt az első szerelvény, ami itt közlekedett. Ebből mi nosztalgiának szerettünk volna megmenteni, 3 kocsit emeltünk ki, ennek a felújítása történt meg. Üzemképes, le tud menni az alagútba, úgyhogy teljes mértékben be lett üzemelve és fel lett újítva. És egyébként egy ilyen kocsi, mert most akkor ki lettek selejtezve egy csomó elvileg, nem? Igen, amikor nálunk a 2-esen lecserélték a járműállományt, az itteni szerelvények ugye le lettek selejtezve, a 3-asnál ugye ki lettek szállítva az ottani felújításhoz. És a leselejtezett kocsikkal mi lett? Azok szét lettek bontva? Igen, fémhulladékként. De tudok még ilyet venni? Tehát magát a formát, a kocsit, hogyha szeretnék egy ilyet magamnak otthonra. Igen. Lehet Tudsz. ilyet venni? Így Van egy árverés? Igen. A BKV-nek az oldalán, hogyha figyelitek, van rá lehetőség. Ugye vannak még olyan kocsik, amik nem lettek értékesítve, és azokat még meg lehet vásárolni. Ilyen például ugye múzeumok is szoktak elvinni, vagy úgy lehet látni, mint a ugye a földből kiálló metró, azok is így kerültek oda. Tök menő. És hogyha én akarok mondjuk egy kávézőt üzemeltetni, vagy egy nem tudom, egy éttermet, vagy nyilván azért ez nehéz lenne, de hát azért ez nagyon menő lenne.
Hát nagyon szépen köszönjük, hogy itt lehetünk, és nagyon szépen köszönjük, hogy megmutattátok nekünk ezt az üzemet, és azt, hogy mennyiféle. Azt kívánom, hogy nagyon sok dolgozótok legyen, és hát minden munkára meg legyen a megfelelő emberetek. Nagyon köszönjük szépen! Mi is köszönjük, hogy meglátogattatok minket. Köszönjük szépen. Élmény volt, remélem nektek is. Egy élmény volt. Meg voltak veletek elégedve. Tényleg? Igen.